Sziasztok srácok, én Alex Vlogs vagyok, és itt van velem Idneb. Sziasztok! És itt lennénk az elrejtett ugratók felfedezésének második részében. Ezt az ugratót mi építettük, semmi különös, de most át is adnám Idnebnek a szót. Na szóval, hát itt vagyok, ugye, ez már itt meg volt valamennyire kezdve ez az ugrató, mi csak befejeztük egy adag földdel meg kavicsal. Ez a sorozatnak a lényege az, hogy körbejárjuk Füredet bicajjal, és az ilyen ugratónak kinéző dolgokat megpróbáljuk megugratni ezzel a biciklivel itt. Ez egy Boardman Pro FS bicikli, és megmutatni nektek, hogy ha akarjátok, tudjátok kipróbálni. Ha az előző részt nem láttátok, fönt van mindkettőnk csatornáján, nézzétek meg! És nagyon szépen köszönöm, hogy az én csatornámon elértük az 50 feliratkozót, sőt már át is léptük. Nagyon hálás vagyok, régóta vágyok erre. És át is adnám Alexnak a szót. Ugyanúgy megköszönném ugyanezt én is. Annyi, hogy mi még nem léptük át az 50 feliratkozót, de már megvan. Úgyhogy jönnek a live-ok. Ja, egyébként majdnem el is felejtettem, itt vagyunk Balatonfüreden, az építkezés mögött, a lakótelepen.